köszöntöm Repei Brigitta mennyasszony és Égerszegi László András gyermekét. A világon mindenhol a legszebb események közé tartozik, amikor két egymásra talált szerető szív örök hűséget fogad, szövetséget köt a szépre, a jóra, egy igaz, boldog élet. Kedves társak! Önök házasságkötési szándékukat a törvényben előírt módon bejelentették. Az írásban tett nyilatkozatot és a bemutatott okiratok alapján megállapítottam, hogy házasságkötésüknek törvényes akadálya nincs. A házasság érvényességéhez azonban az szükséges, hogy előttem és a választott két tanúit előtt egybehangzó igen kijelentést legyen. Ehhez az ünnepélyes pillanathoz megkérem önöket és a két tanút szíveskedjenek fel. Kérdést fogok feltenni mindkettőjük részére, melyek kérem jól hallható, egybehangzó kijelentést legyen. Kijelenti-e ön Égerszegi László András, hogy az itt jelenlévő Repei Brigittával házasságot köt? Köszönöm szépen. Kijelenti-e ön Repei Brigitta, hogy az itt jelenlévő Égerszegi László Andrással házasságot köt? Igen. Köszönöm szépen. Egybehangzó igen kijelentésük alapján megállapítom, hogy Égerszegi Repei Brigitta és Égerszegi László András a Magyarország Borjári Törvénykönyvéről szóló törvényének értelmében ettől a pillanattól kezdve házastársak. Szívből gratulálok önöknek. Megkérem a két tanút, foglaljanak el. A világon szinte minden tájon az egymás szerető emberek színes karikák jegyként húznak egymás pillanatát. A szeretetnek és a szerelemnek egy szép szimbólumán néhány perccel ezelőtt mindkét mennyasszony és időlegei kaptam meg felemetet. Most visszaadom önöknek azzal, hogy húzzák egymás mindjára a feleség és kívánom legyen ez a hívő szimbóluma az örök hűségnek és a végtelen szerelemnek. Majd köszöntsék egymást első édességnek. Yeah.